és létrehozta a Skorpiót, ami távolról sem hatás. Minden volt, tehát régen a Neutrontól vagy bázistól, amiben egy tévécsatorna volt, csupa olvasottak. Viszonylag pénzeket megvoltak. Mert ugye mindent megcsináltak. Ezerben. Ha nincs szerencsé. Játszottam még az első zenekaromban is. Moritba játszottam, nem ezt nem, hogy ez ilyen tiszta ideje. Most nem annyira az együttesek, mint régen. Anélkül nem. Hatásában nem volt ilyen nagy hatású zenekar, mint a Lokomotív GT. És a Tibinek, aki csatornát csinálja. Köszönöm, sziasztok! Belül 16 óra van, jönnek majd a friss hírek, és utána pedig elmondom, mi a helyzet az utakon. Hogyha te látsz, tapasztalsz valamit, kérlek azt is írd meg a 0677 ra hogy elmondhassam a többieknek. Most pedig mutatom, hogy mivel nyitjuk a következő órát, jön majd Zoé kérésére Mr. Zsoltól és Rudy Cardenastól a Let Me Be Your Man. És ezen kívül itt lesz Révé Sándor klasszikusa, Nem tudtam, hogy így fáj. Tarts velem a következő órában is, folytatjuk. Rádió Rock. Látom a szemedet.
az. Ha ide leteszem a gyűrűt. Az miért van széttörve? Szétfekszeltem. És miért?